Érkezik Flick, aki Hansi Flick, egy új éra kezdete. Na sziasztok, Sacskélő vagyok, és elérkeztem egy új FIFA karrierrel. A Barszával fogom elkezdeni, hogy láthattátok, Hansi Flickkel fogjuk ezt csinálni. Megpróbáltam, hát így sikerült, nem tudom mennyire látszódik. Ennyi. Megcsinálom a keretet így egyelőre, aztán jelentkezem. Őket szeretném leigazolni, ezt a három fiatalembert. Nico Williams balszélre, ugye João Felixnek a helyére, Dani Olmo, Rafinhát én el szeretném adni, mert én őt annyira nem kedvelem, és szerintem Dani Olmo jó lesz ott jobb szélem, és szintén egy olyan játékos helyére veszek egy jobb szélsőt, akit szintén nem kedvelek, az Koundé, úgyhogy őket fogom leigazolni. Akkor kezdjük. Geci. Pingpong azért drága. Mennyünk van? Geci. Akkor pár játékost átadok. Átadó listára például Marcos Alonso, szia! Koundé, szia! Roberto maradjon szerintem. Bár mert van Ford cserének, majd Romeu, szia! Gündogan, szia! Jó. Hát Ferran Torres, nem tudom mi legyen. Nincs bajom vele, de nem nagyon fog játszani. Jaj, hoppá. Ugye nem tudom. Itt van. Majd meglátjuk. Rafinha, szia! Na és Lewandowski. Lewandowskit én amúgy kedvelem, de már öreg. Még ebben a szezonban marad. Egy szezonra marad még, de kövibe igazolok helyette egy csatárt. Úgyhogy igen. Már nagyon le fog fejlődni, ilyen 86-osra, azt hiszem, vagy 85-ösre szezon végére. Úgyhogy nagyon nem akarom úgy már megtartani, de még marad. Jó, Alarcon, hát amúgy őt kölcsönbe adom, Roké marad, nem leszek Xavi és Guiút is lomba. Pár játékost átadok kölcsön listára is jövök. Pár fiatalt átraktam kölcsönbe. Kiket? Őt, nem tudom kimondani nevét. Fajét, Kubárzi marad, B-keretbe majd, Fort is marad ugye, Casado is, Primet átadtam kölcsönlistára, Garridót is, Ferminen gondolkodtam, de ő marad, most rajta is gondolkodtam, de ő is maradt végül, és akkor ugye Alarcon meg Guiú marad, megy kölcsönbe. Jó, ezek nem érdekelnek. Na, hát 165 millióból egyelőre kéne gazdálkodni. Akkor Dani Olmo. Jó, hát van egy 90 milliós kivásárlási záradék. Nyilván azt nem fogom kifizetni. Isten, controller bug, geci. Ja, hát akkor nem most fogjuk leigazolni. Mennyit nem fogok érte fizetni, az biztos, úgyhogy Frimpong megyünk. Egy 70 millió. Fogadd el. Csabi. Jó, elfogadták. Érdekes volt ez az animáció, de azt hittem elutasítanak. Jó, hát Crucial. 5 év, én is így gondoltam. Nem kell release close, mondom, nem kell release close. Régen a release close-ra, igen, arra azt hittem, hogy azt még ő kapja, és mindig azt hiszem leigazoltam Messit, és akkor ilyen 1 eurót adtam. Kurva gáz volt. És amikor rájöttem, hogy ez mi,
pofám leszakadt. Mindegy. Jön Frimpong, az a lényeg. Megvan az első igazolás. Jeremy Frimpong. És jön a német edző. Jaj, közben leesett a kontroller. Kicsit megijedt a Börsinétől, de nem baj, már a Bayernben már látott ilyen színű bőrű embereket. Most már nem fél Hansi Flick tőle. De maradhat szerintem ez a 24-es messzám. Jó, szerintem nem lesz egy rossz igazolás. És egy B értékelést kaptunk. Mert balszélső csatárnak akarja a játék? Na mindegy. Akkor majd őket később leigazolom. Nico Williams-et nem akarom úgy, hogy nem tudom, hogy mennyit kell fizetni, úgyhogy nem kockáztatnék. Mondjuk az a pace, az jó, az durva. Defendingje még durvább. Mindegy. Jó lesz oda balszélre. Játszottam már vele, úgyhogy nem lesz vele gond. Megjött a scout Nico Williamsra, 82-es. Jó, azt meg ki tudjuk nekik fizetni. Tárgyalásnál érkezem. Valverdével megegyeztünk, 70 millióba. Most jön a rasszahajú kis EB döntős gólszerző. Nyomjuk a tárgyalás. Én Krúselt adok néked. Rastahajú 5 év. Nem kell release close. Egy 105 000 és 450 k. Ezt elfogadod, vagy nem? Elfogadta. Van egy jó balszélső támadónk is, úgyhogy eddig nagyon jókat igazolunk, szerintem szét fogunk szopatni mindenkit már az első szezonban. Real Madriddal kezdve, Vardid, ezt nem kellett volna kimondani, mindegy. Hajrá Barca, az 17-es lesz az a messzám, ezt már előre mondom. Dani Olmóval amúgy nem tudom mi lesz, mert nem tudom. Hát vele egy kicsit később. Keci. Jó. És akkor berakom őket kezdőbe. Joe Felix az. Szerintem amúgy Ferran Torres is eladom. Nem lesz rá szükség. Van Joe Felix, ha kell balszélre, úgyhogy ja. Szerintem Ferran Torres is eladom. A pénz az jó. A pénz az mindig jó. Főleg ha a Barszáról van szó. Kit akarok? Ja, Ferran Torres. Hol vagy? Ott van. Szia! És akkor várunk Dani Olmóra. Végre már tudok tárgyalni az a gyökérrel. Megcsinálom. Nem. Itt a keret. Kapuban ugye Ter Stegen, Frimpong, Araujo, Christensen, Cancelo, Gavi, Pedri, De Jong, jobb szélen Olmo, Dani Olmo, Nico Williams és Lewandowski. A cserék pedig hát nem ezek lesznek, főleg nem Gündogan. Szerintem Kubarzi jött cserepadra. Fermin is, és mondjuk Casado Romau helyett. Kolya, így tökéletes. Peña, Kubarzi, Baldi, Casado, Fermin, Rocky és João Félix lesz a cserepadunk. Kezdőt már mondtam, azzal nincsen gond. Jó, e-mailek. Ja, és akkor a Lipcsével kezdjük ezt a
felkészülési kenyót. Kundé közben elment, és még jó páran amúgy előtte. Eladtam már pár játékos, hol kell, azt már itt kell megnézni. Ja, igen, elment Kubárzi. Fú, geszi, nem tudok beszélni. Kundé, Fayé kölcsönbe, Guiu kölcsönbe, Marcos Alonso Lipcsébe elment, Rafinha elment a Leverkusenbe, Roberto a Dortmundba, ugye jött Nico Williams és Frimpong, ennyi történt. Úgyhogy sok játékosainak be, hogy csak tőlünk tudnak. Atlético, menjen. Júli 22. Ki ez? Astralaga. Spezzába elment egy évre. Nagyon jó. Sroké. No. Garrido. Royal Art. Na. Hogy hívják ezt a csapatot? Royal Antwerp bemegy. Ugye az egyik BL ellenfelünk. Hát reméljük nem fog ellenünk játszani. Alarcon elment a Granadába egy évre, tényleg nem tudok beszélni, geci. Persze a csúnya szót ki tudom mondani. Ó, Isten. Na, kikkel fogunk játszani amúgy? Lipcse, Leverkusen és Lazio. Hát, hadd menjen. Szerintem ezeket le fogom most játszani. Párat, amelyik érdekelnek. Szerintem azt az első két meccset lejátszom, az ső. Megismerjem a csapatot. Ferran Torres is elment. Szia! Kár, hogy az egyik riválishoz. Nem baj. Jó. Hát menjen. Most mit? Elfogadtam, baszki. Fort. No. És akkor meccsnap. Hajrá, Barca! Na, hát akkor kezdjük meg a meccset. Felkészülés tornának az első mérkőzését nekünk. Ter Stegen lepacsizott Willi Orbánnal. Ami az EB nem történhetett meg, már ugye azt a Neuert kellett játszatni Ter Stegen helyett az EB-n. Nico Williams közben. Nico Williams! Gulácsi! Szopjon ki. Ja. Dibusz kellett volna játszatni az EB-n, nem a Gulácsit. Na, Frimpong. Laposan be. Gyönyörű. És 11-es. Willi Orbán kezelt. Ezek szerint. Mi történt? Nézzük. Aha. Hát igen, hát ez rápattant a kezére. Lewandowski. Belövi. Gol. Yeah, vezetünk a Lipcse ellen. Tényleg Marcos Alonso nem kezd? Mekkora csicska vagyok amúgy, hogy a Lipcse ellen a legerősebb csapatommal álltam fel. Mindegy, őket is kell játszatni. Szezon előtt. Össze kell hangolódni az új játékosoknak. Szép csel. Nico Williams. Gula. Raúl gyűjti be.
ugye Dani Olmo a volt csapat ellen játszik. Ha játszana Marcos Alonso, ő is. Elmas megy el Frimpong mellett. Elmas nagyon tolta a Open, de közben Ter Stegen. Ez az. Gyerünk! Gyerünk! Úgy csinálnék, mintha ez valami nagyon fontos meccs lenne. Ter Stegen. Nem baj, ezt is meg kell nyerni. Hát láthattuk tegnap előtt, vagy tegnap. Ez egy barátságos meccs, bazd meg! Itt nem kell felrúgni a másikat, geci! Bocsánat. Ez már kijött. Herrix kap egy sárgalapot, bazd meg egy barátságos meccsen. Egy barátságos meccsen! Közben Dani Olmo, borzalmas lövés. De Gulácsi ezt is úgy védte ki, mintha valami kurva nagyot kapott volna. Orbán, Simakan. Az amúgy nem egy rossz védő. Haidara, igen. Ő se rossz amúgy. Raum. Szép. Orbán. Nagyon szép. Menjél leva. Jó. Lefutatta az meg a 20 éves Simakant. Egy 34 éves. Gula. De Jong szöglete. Kicsibe Olmóval. Vissza De Jongnak. Ráfordul ballal. Rossz volt vagy a fejes. Közben Nico Williams. Picsába. Paulsen lefejeli a Gavit. Hát ez nem fair. Ez annyira nem volt fair, mint az olimpián az a csaj férfi boxoló. Közben Olmo! Gula! Kifejelik Christensen elől, Araujo lefejelik Pedrinek, aki próbálkozott egy távoli lövéssel, csak pöcsön lőtte az egyik Lipcse játékost. Gavi Elmas követi, vissza Frimpong felé, Nico Williams ráfordul, megint blokkolják, nagyon rá vannak cuppanva Lipcse védői. Elmas, Paulsen, és abból Raum indul. Raum, szép. Reál ellen is ilyet szeretnék látni majd. Dani Olmo, Lewandowski. Még idén le foglak váltani, bazd meg. Ez a kimondhatatlan nevű Xavi Simons, Paulsen. Szép, nagyon szép. Gyönyörű passz. Sláger FM. Haidara, Paulsen. Haló? Miért? Miért 11-es, bazd meg? Hát elmész a faszomba. Hát geci. Itt alapból ez nem volt szabálytalan, szerintem. És Jó, ez... Geci. Labdát rúgtál el, amúgy is, geci. Meg geci. Ez valami új szabály. Ter Stegen! Lefizették a bírót. Lehet a Lipcsének van egy 12. játékosa, aki ilyen kurva kicsi, egy ilyen hangyaszerű, és eltaposták. És lehet azért volt 11-es. Dani Olmo, Gula. Hát geci. Leszopom magam konkrétan. Ez az! Gyerünk! Keményen! Csak nehogy kapjunk még egy jogtalan 11-est.
Olsen, Openda, Szopjáki. Köszönöm. Nagyon szép. Dani Olmo. Leva. Két védő között megpróbált elmenni. És ennyi volt az első félidő. Érdekes 11-essel egyenlített a Lipcse. Na mindegy. Itt van Nico Williams, aki nagyon szép. Szerintem lehet is a kövi félidő. Csak most a németek kezdenek. Hajdara. Ki a faszom vagy? Ja, Elmas. Nagyon szép. Pedri. Jó, Cancelo. Nico Williams. Nagyon szép. Gyerünk. Lewandowski. Frimpongnak ki a szélre. Nagyon jó az összjáték köztük. Jön Nico Williams. Pazd meg. Jó, vissza Frimpongnak. Azt nem tudom kinek ment, de Morata elment a Unitedba, hát odavaló. Ha már van egy világklasszis védőjük, ugye Harry Maguire, akkor kell egy les király is. Egy ugye Morata a Unitedba még rosszabbak legyenek. Nagyon jó fölé, bassza meg az a jó kurva anyja. Les amúgy is. Lácsi közben kivágja. Sláger FM. Szét kell rúgni a lábát. Openda közben fölé, vagy Gulácsi véd. Gulácsi véd? Apád a Gulácsi már. Ter Stegen. A legjobb kapus Eva. Én tényleg leszopom magam. Most mi a kurva anyád? Ére! Belefejelt a labdába, és már az is baj, Geci! Geci! Faszom. Tényleg leszopom magam. Így kapunk ki, akkor 3-11-es volt a meccsen. Ebből egy volt jogos, a miénk. Az tényleg kéz volt. Itt ugye nem láttuk, szóval én elkönyvelem csalásnak. Nagyon jó! Pazd meg! Jó, de Jong! Kéz! Szabadrugás! Ugye nekünk van szabadrugás? Ugye nekünk? Jó. Gyerünk, Levával ezt bebaszom. Leva! Csak azért állítottam meg, mert cserélni akartam. Jó. Dani Olmónak most ennyi volt a bemutatkozása, jöhet João Félix, és jöjjön Fermin, jöjjön Kejére. Geci, mit hagytam ki? Frimpong. Na és akkor most lehet szólózni Frimponggal. Bazd meg. 11-es pori! Jönnek a cserék. Szimakkán. Meg azt hittem, hogy ezt simán szétszopatjuk a Lipcsét, de ilyen bírói csalásokkal, meg ilyenek adócsalással, ezt így nem lehet. Openda, szép! Nagyon jó. Na és akkor João Félix. Menjél! Jó! Lewandowski, 2-2. Yes! Szép. Gyerünk. Innen már csak felfele. Pam. Gyerünk, Nikó. Elment kenyérért. Nagyon jó.
Jó, nem João Félix, de Pedri! Pedri távolról! Gulácsi! Jó, jöjjön Casado jobb szélre. Jön Frimpong. Pedri. Openda 2-6 a lövések száma. Középpályás, nem tudom miért kell összehasonlítani egy csatárral. Nico Williams. Hopp, bazd meg, túltoltam. 11-es Spori, hozzám ért! Gyere ide! Gyere ide! Gyere ide! Hopp! Gyere ide! Gyere ide! Nagyon szép! Nagyon jó! Félix! Indulj meg, bazd meg! Félix! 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 Gól! Félix jól tolja most. João Félix. Jó, jöjjön Kubarzi és Baldi. Roké most nem játszik, bocsánat. Majd a kövi meccsen kezd. Leverkusen ellen, a Neverkusen ellen. Semmelyik az mi leszünk. A Neverkusen. Félix. Na menjél. Menjél, barátom. Lewandowski. Nico Williams 4-2. Szedd ki, bohóc, szedd ki. Ennyi, bazd meg, ennyi. Ja, hát szétszopattuk a Lipcsét. Ezt kimerem jelenteni. Elmas. Szép szerelés. Pedri. Jaj, ezt helyre Pedri. Gyerünk. Közben most jöttek fel a cserék. Nico Williams. Baldi. Nagy a beívelés Fermin felé ment volna. Az egy sláger fenn volt a szabálytalan, azt ők kapják az előnyszabályt. Nagyon szép. Lewandowski, Nico Williams. Jó az. Szabadrugás. Miért nincs szabadrugás? Haló! Spori, bazd meg! Megvárlak az parkolóba. Nagyon szép. João Félix! Nagyon jól tolja most. Közben Sesko jött fel Polzen helyére. Csak hogy már minek, azt nem tudom. Gavi próbálkozott, és szabadrugás még. Na, Leva. Javíts ki az előzőt. 5-2, jó? 5-2. Leva. Az meg, és közben Araújo már megsérült. Nem baj. Nyertünk 4-2-re. Szép volt, fiúk. Szép volt. Geci, ez a meccs. Leszopom magam. Baldi közben bejelentkezett PSG, nem adjuk el. És akkor frissítünk. Közben elmegy kölcsönbe valószínűleg. Garrido! Oh no! Oh no! Elmegy. Oh no! Jó. Mi vezetünk. Ennyi. Ennyi, bazd meg. Ennyi. Mi verhetetlenek leszünk. Na, Neverkusen ellen jön a meccs. Hát testig amúgy maradhat. Gyere Kubarzi. Casado jobb szélen maradhat, vagy kezdhet. Fermin De Jong helyett. Roké Leva helyett kezd. Félix Dani Olmo helyett. Baldi is kezdhet. Jó, és kb. Ennyi jó. Kicsit gyengítettük. Nem baj, azért fiatalokat is kell játszatni. Jó, az nem érdekel most minket. Megjön a meccs. Mi kezdünk már megint. Casado. Pedri. Elveszíti sajnos. Hoffman.
De Fermin visszaszerzi. Mit megy a gyerek? Rocky. Ilyen Endrik volt. Jó, Fermin. Hát, geci. Még jó. Ezekben a fiatalokból se lesznek senki. Vagy mi? Mindegy. Iglesias, az mióta van ott? Tella. Kaptunk egy kötényt. Szabadítsunk már föl. Félix. Na és akkor most Félix. Na és akkor most a portugál gyerek. Aki messzis, remélem. És el is veszíti, szép volt. Da. Az gond. Sik. Jó. Szerintem azt mondom, hogy rá is lőhette volna már. Na, Nico Williams, gyerünk. Gyerünk, Nico. Szép. Vagy a lapos. Rocky. Félix, bazd meg, belevető. Megőrülök. Nem szeretem lejátszani amúgy se a felkészülés meccseket, de ez a felkészülés torna, geci. Fú, bazd meg. Tella, Christensen, piros, fogadjunk. És 11-es. Egyik se. Jó. Jó, Félix. Olyan szép. Félix. Beívelés. Jó, Rocky. Többi karrieremben nem volt még ennyire szar Rocky, bazd meg. Gyerünk már. Hoffman. Szép labdaszerzés. Gyerünk, Rocky. Gól. Visszaszívom. Vezetünk. Szép. Na. Akarom végignézni a Celebration-t. Ronaldo. Kivel volt a hír, hogy jön a Barszába. Aztán nem jött. Jó, Ter Stegen. Oké, João Félix. Nagyon szép. Bazd meg. Az a Koszoszukú. Gyorsabb. Jó, Gavi kapja a labda. Az kéz. 11-es, de gól. 2-0. Akkor nem már 11-es. Na, oké. Ugyanoda, ahol az előbb rúgtuk a gólt. Be is megy. 2-0. Rocky duplázik. Go. Jaj. Eddig a német csapatokat szopatjuk. Kár, hogy nincsen tele német csapatokkal a BL csoportunk, már akkor sima első hely. És közben Gavi is kap egy sárgát, mert miért ne? Miért is ne? Ugye? Szép. Nico Williams. Elhúz a balszélen. Szép csel. Nico Williams. Mekkora 11-es! És ezt most átadjuk Nico Williamsnak. Már olyan szép kötényt adott, bazd meg, hogy csak na. Gyönyörű volt, de lefejelték. Oké, sajnálom, nem lesz a Mester 3-as. Nico Williams fogja elvégezni. Nico Williams 3-0. Ennyi. Mi van Never Lose az apátok kukia. João Félix is szabálytalan, ő is kap egy sárgát. Miért ne? Ahány gólunk van, annyi sárgánk van. Sik! Szép! Vissza a kis geci. Szép.
akkor Baldé még megindul. Van még idő. Na geci, belevezettem a gyerekbe. Tella. Szép. Szép volt Kubárzi. Na és akkor Rocky. Rocky! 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 Erről nem beszélünk, jó? Az piros. Na bazd meg, Christensen. Na akkor hol a negyedik gólom? Hol a negyedik gólom? Hát a kapufán. Ott maradt a kapufán a gólom. Vagy most. Gyerünk, Rocky, gyerünk, bazd meg, gyerünk, eszik, gyerünk. Baldé is kapott egy sárgát. Akkor most 2 gólt kell rúgjak. Rocky. Na jó van amúgy. Most már le lehet szimulálni, szerintem én azt mondom 3-1, úgyis van. Szép meccs. And csecs. Na még a Láció, azt már nem fogom lejátszani. Hogyne. Fú, geci. Jó elfáradtak a fiúk. Rocky lón. No. No lón. Alone. Jó, ezt meg kell nyerni. Gyerünk. Ott is van! 4-1! Let's go! Bocsánat. Jó, szép. Vagyis veretlenül megnyertük azt a szart. Nagyon jó, és mondom még egyszer, nagyon jó. Az meg a scoutokat elfelejtettem. Sose volt még ilyen álmom, geci. 3-4 csillagos, vagy mi az 4 milliós? Sose volt még ilyen, geci. Nekem azt mondták, hogy brazil, spanyol, nem, mindegy, akkor te csak 6 hónapig leszel, és francia. De én amúgy, nem tudom, én most francia, aztán majd 6 hónapos helyett majd elküldünk 3 hónapra én osztrákokhoz, vagy magyarokhoz. Jó. Ja, még ezt is elfelejtettem megnézni. Hoppá! Na, őt fejlesszük csak. Jó, akkor jó. Amúgy jó. Kis. Jó. Ezeket nem tudom, minek állítottam be. Úgyis elküldöm őket. Vagy őket meg leigazolom. Őket elküldöm kölcsönbe. Jó. Nem lépünk ki. Nem. Jó, kölcsön. Mi volt a másiknak a posztja? Ja, itt van. Jó, nézz kölcsönbe. Jó. Aha. Nem kevés pénzünk van. Nem tudom, mire lehetne még elkölteni. Szerintem meghagyom térre. Valakit le kéne cserélni. Jó. Na. Ennek a videónak akkor most lesz vége. Majd várjál. Azt itt megnézem. Valami, köszönöm. Jó, hogy megnéztem. Még itt van. Aj! Gyönyörű! Hát erre lehet még költeni a pénzt. Jó, középpályára is rakunk akkor egyet. Szerintem ennyi amúgy. Yes, ennyi. Na, így állunk a edzőkkel. Szerintem én ezt feljebb rakom akkor. Ja, de aha. Akkor
Akkor a védősnek berakom. És akkor így megvan a 8 csillagos szévizé. Jó, na, ez jó kezdés volt szerintem. Majd a La Ligát a Getafével fogjuk elkezdeni, hát nem fogjuk elengedni a Chelsea-be De Jongot. Jó. Getaféval fogjuk kezdeni idegenben a bajnokságot. Én várom már ezt. Ugye, hajrá Barca, hajrá Fradi, sziasztok!